Donnert Károly, állatkerti dalárda Állatkerti dalárdába új énekest kerestek, Mert a kecske nem felelt már a szerepre, meg meg Kihirdette ezért rögtön Flórián a direktor, Meghallgatás lesz majd holnap, délelőtt fél kilenckor. Izgatottan falt a másnap mindenki a reggelit, Érezték, hogy fontos dolog az, ami most közelít. Aztán gyorsan összegyűltek mindnyájan a főtéren, Bemutatom, szólt Flórián, néktek Ágnes nővérem, Aki képzett zenetanárs, bár a szört nem tűri, De a kedvemért mégis eljött tagnak most a zsűribe. A portásunk még mellettem, a szemetek kitott lát, Mi leszünk a dalversenyen a bíráló bizottság. Nosza rajta, kezdjen neki valamelyik énekes, Hány lába van s milyen hosszú, abszolút nem érdekes, S az se számít, jár vagy repül, hús teszike vagy zabot, egy a fontos, gyönyörű szép legyen, ahogy dalba fog. Nem is kellett több biztatás eztán a sok művésznek. A színpadra egymás után felszálltak vagy felléptek. Elsőként is Malvina a ló vágott ki egy nyiha hát. Kevés az, hogyha csak ennyit tudsz énekelni, na hát! Szintén nem maradtott sikert Floki majom makmakja. Gyakorolj még kicsit, fiam, jobban megy tá holnapra? Mariska a tarka tehén vígan bőgte. Mú! Ettől lett a zsűri aztán csak igazán szomorú. Jolánka a szürke vadlúd így rikácsolt. Gikáká! Hagyd el, lányom, mert elmegyünk bizonyisten világgá! Tyúk Józefin se járt jobban, nem tetszett a kotkodács. Reméljük-e csúfdal helyett telik tőled szebb tojás? Begyéd düllesztve a verép fújta most, hogy figyfirigy! Más véleményt, mint hogy pocsék, édes komám, el ne hígy. Szól a disznó. De ez már csak szívhez hat, hogy röf röf, röf. Olyannyira röfikém, hogy egyenesen szíven döf! Gólya gizidala így szólt. Kilip, kelep, kip, kelep! Meg lehet, de a kórusban számodra most nincs szerep. Most a kacsa próbálkozott, azt csipítva. Háp, háp, háp! Nem rossz, csak két kilométert, hogyha lehet, menj hátrább! Végül jött a bárány, aki így cifrázta. be Elég, nem kell már több fals hang az én szegény fülembe! Egy szó, mint száz, a szigorú állatkerti ítészek, minden reménybeli dalost röviden elintéztek, és már úgy tűnt, újtag nélkül marad majd a dalárda, ám de ekkor az oroszlán jött be nagyot kiáltva. Annyit mondok, kell -e szerep mindenképpen én nékem? És akinek nem tetszem, azt sajnálom, de széttépem. Tessék tehát! Hör, bör, bör, gör! Így hangzik a dalocskám. S választatok, mi kell inkább, megevés vagy oroszlán? Erre aztán minden állat tapsban tört ki izibe. Nem vitás, hogy senki más, csak éppen te kell lesz ide. A bíráló bizottság is futtában így szólt vissza. Ős tehetség vagy leókám, igazság ez szintiszta. Az oroszlán címe így lett, dalárdai énekes. Csak a tagság fogyatkozik azóta, ez érdekes.